A világ olyan paradigmaváltás előtt áll, hogy egy szociáldemokrata mentalitású politikusnak szerep juthat. Az elmúlt 2 évtized alapvetően neoliberális politikája a végletekig szétzilálta az országot és a társadalmat, miközben a privatizációt nem követte a nagyrendszerek átalakítása, a megszorítások pedig csak a legszerényebb érdekérvényesítő képességű rétegektől vesznek el. Mondotta volt Petrosovics Anna nem is oly rég, a Szociáldemokrata Párt listavezető elnökasszonya. És Csokom, jó reggelt itt a Hattól. Jó reggelt kívánok, köszönöm. Tartja még ezt a mondást? Igen. Mert hogy picit még idézünk történelmet. 1989 nem volt az olyan rég, november 3-án a Magyarországi Szociáldemokrata Párt elnökévé választják, és aztán 89-92 között meghatározó egyéniségként vesz részt a politikai életben. Utána pedig szétzilálták a pártot is, de azért Főnix madárként újra föltámadt. Milyen jövőt lát? Reméljük. Én azt gondolom, hogy történelmileg most jött el az időszak arra, hogy egy hiteles európer baloldal fellépüljön Magyarországon, hiszen látjuk nap mint nap a bűnügyi krónikákból, hogy milyen igaza van Márai Sándor mondásának, amikor azt mondja, hogy a kommunista akkor igazán veszélyes, amikor már nem a eszmét, hanem a prédát védi, és itt tisztelet a kivételnek, mert mindig is voltak, és ma is vannak olyan álmodók, akik megszenvedték ezt az átmenetet ugyanúgy, mint mi, sőt, hát ők egy igaz hitű eszmét is elvesztettek. Summa summarum, egy neoliberális politika, amely 89-90-ben kezdődött, csak ide vezethetett, és számunkra semmi meglepő nincs abban, hogy a kommunistáknak a meghatározó része, egy igen markáns csoportja, tulajdonképpen egy közönséges komprádor burzsóáziává vált, és itt megint tisztelet a kivételnek, mert nagyon nehéz volt azoknak, akik nem ezt az utat választották. Tulajdonképpen a párt történetét, vagy az őspártot is mindig veszélyeztette, fenyegette az eredetiségvizsgálat nem jó része, mert hogy arról is szó volt, hogy mindig meghamisították, meg mindig más mondta azt, hogy az enyém volt, de én alapítottam, de ő alapította, és ön ezzel ellen mindig harcolt. Most is folyik ez a harc, vagy most már azért kikristályosodott mindez? Hát reméljük azért, hogy a történelem mindent a helyére tesz, és Magyarország is az Európai Unió tagja, tehát nagyon nem lehet elfickándozni itt azért az európai trendektől, és a szociáldemokrata politikának mindig az alapja az ember. A célja az ember méltósága. Nem tömegekben gondolkodik, hanem az ember méltóságában gondolkodik, és ehhez kell egy gazdaságpolitikát, ami okos, intelligens gazdaságpolitika, ehhez kell egy intelligens, hatékony állam, ehhez kell egy emberséges szociálpolitika, tehát tulajdonképpen az ember a cél. És valahol a 20 év alatt valahol ez úgy eltűnt, hogy azért csináljuk a politikát, hogy az embereknek jobb legyen. Hát elvileg igen. Mondjuk még egy részlet, egy idézet. Egy korábbi interjúból azt mondotta volt, mi követeltük, hogy a privatizáció előtt készítsenek leltárt. Mondják meg, mit és hogyan akarnak eladni, és mi lesz a bevétellel. Ehelyett az új elit, a kleptokrácia az ország teljes kifosztásához segítkezett, és belehajszolt minket egy szörnyű adósságcsapdába. 1992-ben a magyar belpolitika addig soha nem gondolt mélységbe zuhant. Hát ugye ez is rég volt, írunk 2010-et, és ez a soha nem látott mélység, hát ez így folyamatosan bővül. Mennyire optimista ön e tekintetben, hogy van kiút? Nyilván optimista, mert azért indulnak el. Igen, tehát lehet olyan mélyre vinni egy helyzetet egy országban, ahol végre fölébred a civil társadalom. Tudniillik, ameddig egy nép, egy ország tűri, addig nem lehet mit csinálni, sem egy szociáldemokratának, sem más hazáját szerető politikai pártnak vagy politikusnak. Egyszerűen nem megy. Az embereknek meg kell tapasztalniuk a rosszat. Ez akármilyen szörnyű. Én egyre jobban ezt látom, hogy fel tudják ismerni a saját értekeiket. Szóval gyáva népnek nincs hazája. Folytatom az idézetsort. Az MSZP egyértelműen a nagytőke, a korrupció és a kleptomániások pártja. Míg a Fidesz számos olyan gazdasági és társadalompolitikai követelést fogalmaz meg, amely a tradicionális szociáldemokráciához áll közelebb. No hát akkor elképzelhető, hogy közeledtek és vagy már közel vannak az álláspontok a két párt között? Igen, tehát az állítás első része, ez megint tisztelet a kivételnek, mert mindig voltak, és most is vannak az Magyar Szocialista Pártban is olyanok, akik nem gondolkoznak úgynevezett trendi módon. A trendi mód ugye az országnak a lefosztása.
A második állítással is továbbra is egyetértek, hiszen a belső piac fejlesztése, a többszektorúság, az államnak bizonyos szerepe a gazdaság koordinálásában, egy szolgáltató állam létrehozása. Sőt, a vidékfejlesztésben látom, hogy elmozdulás van, egyfajta helyi erőfeszítések, egyfajta szövetkezetek felé való elmozdulást érzékelek ebben a programban, amelyek valóban a többszektorúság, az állam gazdaságélénkítő szerepe, az önkormányzatiság, ezek a gondolatok, a szövetkezeti gondolat, ez valóban eredetileg szociáldemokrata gondolat, és én csak örülök, hogyha végre Magyarországon is egyre többen gondolják ezt. Annak idején azt mondta Churchill, mindenki ismeri ezt a gondolatot, hogy nem ígérhetek mást, csak vért és könnyeket. És úgy tűnik, hogy a mostani hát hogy mondjuk a választási hajsza és a kampányidőszak, ha nem is vér és könny, de nagyon sok állítás, nagyon sok érv, ellenérv, sőt, hát mondjuk ki néha hazugság is éri az egyszeri választópolgárt. Egy szóval mire számít, milyen kampányra, mi az, ami elsődlegesen orvosolandó? Sokan azt mondják, nem is a gazdasági válsággal van itt baj, hanem belül a lélek válsága, az erkölcs válsága. Tehát a közerkölcs forradalma nélkül nem lehet új Magyarországot csinálni, ez az első. A közerkölcsöt pedig mindig egy elit mutatja, a mintaadó. Na most Magyarországon nincsen elit, vannak nagyszerű emberek, de egy összefüggő, homogén, vagy közel homogén, szociológiailag értelmezhető elitünk nincs. És ez óriási probléma a közerkölcs szempontjából. És hogyha a közerkölcs olyan, amilyen, az egyes ember mindig érez valami frusztrációt, hiszen higgy el, az emberek nem szeretnek lopni, nagyon rossz érzés, nem szeretnek csalni, zavarja őket, nem szeretnek hazudozni össze-vissza, és azért, ha belegondol, ma egy átlag magyar embernek hányszor kell ilyen szituációk előtt topogni lelkileg, hogy a családját el tudja tartani, hogy tovább gördüljön a hétfőről, a kedről, a szerda. Szóval azért Magyarországon az emberek egyharmada ma már tényleg szegénység küszöb alatt él. Szóval sikerült elérnünk 20 év alatt, hogy 3 millió koldus országa legyünk, és az egész társadalmi feszültség, amit persze még mesterségesen lehet generálni, és az etnikai problémák, a generációs problémák mind alapvetően abból adódnak, hogy rossz gazdaságpolitika, ellopott jövedelmek, működik a szivattyú, az adósságcsapda, kicsi a torta, kicsi a morzsa is már. És visszatérve, a szociáldemokratáknak most föl kell épülniük, meg kell szervezniük magukat, ahol lehet tisztességes ellenzékként kell viselkedni. Tehát nem destruálni kell folyamatosan. Aki ezt az országot egy kicsit is szereti, tudja, hogy vannak igenis olyan alapvető nemzetstratégiai célok, amiben függetlenül attól, hogy a klasszikus megfogalmazás szerint bal vagy jobb, én egy baloldali politikus vagyok, de azt gondolom, hogy ha a hazám, az ország érdeke azt kívánja, akkor nem ez a mérce, hogy hova tartozik az ember, hanem az a mérce, hogy ki akar ennek a 10 millió embernek, sőt a határon kívülreket magyaroknak is egy jobb, egy emberibb életet megteremteni, és ehhez intelligens állam és intelligens gazdaságpolitika nélkül csak írott malaszt. Hány százalékra számít? Én azt mondtam mindenkinek, hogy csak az jöjjön, aki bírja, aki tudja, hogy végigcsinálja. Tehát én 16 év után, vagy 18 év után jöttem vissza, mert annyira kérleltek és hívtak, és nekem kutya kötelességem most a pártot szívós, apró munkával visszaépíteni. Mert hát tudjuk, hogy ugyanaz történt a szociáldemokratákkal, mint a magyar társadalom egészével. Dezintegráltak minket. Tehát az első, hogy jel legyünk, egy eligazodási pont, egy remény azoknak a baloldali szavazóknak, akik ma tapogatnak, nem tudják, hogy hová szavazzanak. Egy pici kis fénysugár, hogy tehát meg az lehet elbizonytalanodott szavazók találhatnak egy igen, van hiteles baloldal. Van. Igen, Maradjunk ebben. Köszönöm szépen.